az lesz. De az... Három. Maradjon be! Énekelj! Maradjon be, vagy büntetésbe kerül. Gyerünk, nyomjad, Bence, ordibálj, gyerünk, add ki magadból. Nem tettek le, nem Gyerünk, tettek nyomjad neki, mutasd meg ennek a Kevinnek, gyerünk! Írja a üzenetet a anyá. Véberen a anyának. Hogy? Három. Hogy Nem. nem. Hogy szeretném menni. Három. Akkor csöndbe. Gyerünk, Bence, még ordít, ne legyen itt csönd. Gyerünk, Ordíts! add ki magadból, gyerünk! Ordíts egy Amúgy nagyot a tehetnétek Kevinnek. le. Amúgy sem tehetnétek Három. le. Kettő, egy, már írtam is Martinnak. Jó, én már írtam Martinak, hogy töröljön le. Most kérdezik, hogy Martinak megmondom, mert hogy nem én nem. Le. Azt írta rá, hogy oké, akkor mindjárt csak most BF-ezel kapummal. Ilyen golyó. Oké. Bence ki leszel törölve Elfőttem. Martintól. Én nekem is ezt mondtam. Hát itt az uszodánál. Szia! Nem. Hiányoztok? A köki felé. Bence, maradj csendben, Bence. Hagyj mondjak valamit. Most ordíts egy nagyot, mutasd meg a Kevinnek. Mutasd! Te vagy itt a főnök, nem? Vagy különben. De te vagy Hogyha itt a nem te főnök, vagy a nem? főnök, akkor lerakunk a picsába. Ennyi. Nem, te vagy itt a főnök, Bence. Ordíts Igen, meg. ordíts! Hangosabban! Szól anyám. De hangosabban, Mit gyerünk. merészesz? Szól anyának. Mit merészesz? Szól anyának. Hívd vissza. Hallod, én ezt Skype hivatásra. Én is, de hívd már vissza. Most írja. Na, Na. várj, hallod, Bence? Hogyha a Kevin most lemert tenni még egyszer, akkor azt mondod, hogy kérsz egy pofont? Vagy kapni fog egy pofont? Na, mondjad azt, hogy kész egy popont, vagy leteszlek. Három. Kérsz egy pofont? Kérsz egy pofont? Hallott, szerintem anyukája jött. Szerintem anyukája jött. Te még kicsit a csoportba. Addig Fuck nézzétek ezt a yeah! G-bent. G-bent? Jaj, nem látszódik. Fucking hell. Fucking Joe? Na mindegy, köszönöm a figyelmet, sziasztok! Megint videóra vetted?